Sziasztok fiúk, Istenek, egy Sziki vagyok, itt lesz velem Mester. Hello! És a mai videóban Minecraftozni fogunk, juhú! Első videó Minecraftba, első részünk is lesz. Ugye Mester? Yes, yes, Na yes. akkor figyelj, elsőbe építettük egy csomó fát vágunk. Mondjuk az én fámat nem kell ennyit vágni. Tudod, gyorsabban ütöm, Na várjál csak, mert ez a gyorsabban üssük. milyen a bajom? Hát ez gatya, na mindegy. Jó. Tartalmas videó, jó. Na az kinek kell? Hát ahhoz felsőt inkább avval süssünk, mint fával. Ö... Nem, ebből tudod mi lesz? Na. A végén lesz 60 szenünk. Vágj egy pici, vágj ki egy fát. Szegény falkat itt bántalmazott. Adj ide. Aha, meg vagy, ennyi vagy. Amúgy várjál, állj meg! Oh! Jó, Van. be van kapcsolva. Jó, csodál, leteszteltem. Léci, nem viszi idő. Benézem mi az, akarom nézni. Lettél fékelve. Tudod, meg kell kerülni. Nézem mi van benne. Hát ez nagyon jó. Ez nagyon kóser. Ezt elviszem, jó? Többi lehet a tiéd. Aha, köszi szépen. Nagyon megérte nekem ez a... Ebben aztán annyi Kiállítem szuszam... föntről, ja. Ki lehet ütni nézével? Vagy kővel? Ládát, mindent, akkor úgy vigyük a ládát is. Oké, ezt hagyoljuk, azt nem tudjuk kötni. Jó, sziasztok. Hát akkor ezt így. Sajnos az arembakot itt hagyjuk. Oh. Áriás barátom, ne siess ennyire. De hogy nem sietek? Itt is van bocik fönn, de a térbe. Haha. Teszünk rá. Ha elkezdtünk változni, Átok vannak. változunk már úgy, ami nem tudom hány percet, de az pusztulat van. Itt vagyok a hiszen hatalma mögött a semmi közepén. Csak ugrálunk, mint egy idióták itt, nagymak. Itt egy fadarab. Minek Ott ég örülsz? valami. Tudod, ember vagy. Jaj, ott. Nem tudom én. Amúgy talán jelez hajó. téged a Minecraft. Az nem téged jelez? De téged jelez. Lol. De, itt vagyok. Hol ezért a chest. Luti. Nincs chest. Talán benne van a hamak alatt. Van. Itt szokott lenni a Hol van? biztos hamak alatt van adott. Mester. Semmi sem történt. Hajóban kell lennie. Meg a is van. szemben nincsen semmi. Ott van, csak a biztos hamak alatt van. Elől is csak hátul is kell legyen, nem? Ja. Tétedik szó. Hagyjuk a faszba. Hát Menjünk pedig ez tovább. jó lett volna. Fogj meg, mondjuk ezt cuccinkkal a crafting table le kell dobni. Hallod? Ah. Ez mi a nekem? Micsoda? Ez a hang. Én nem tudom. Csalunk kéne a hajót. Amúgy nem, mert kraftol gyorsan van nálva. Hiányzik egy fal darab. Azt egyet. Egy fát adsz. Akkor itt van. Az jó. Aha. Külön falban lehet csinálni, csak egy falból. Hát akkor hozzá nem izé kell. Nem. Kösz. Kösz, nem személytes vagyok. Az, hogy nincsen a fal. Akkor csinálok én inget, szóval nekem van annyi. De nem a fal, nem lehet külön falból csinálni. Egy adott falból lehet. Ez jó. Már megvan. Tedd el a izét. Gyere. Oké, guys, majd egy vágosra találkozunk. Sziasztok pedig. Ha gyorsan. Hülye. Összeraksz utcaidat, gyere be. Jaj! Nagyon támadnak. Szerelem össze az utcaidat, oda dobom a felszínen. Mi a... Gyere bro.
Jó, jövök. Jövök, hol vagy? Gyere ide. Szőzsögöm, mit baszok? Figyelj! Oké, guys, visszajöttem. Hát, ez nagyon veszélyes ez a hely itten. Szarszakra nem csaltam le, én nem tépésztem vissza. Hopp, megnyújtott a kezem. Tehát, Hopp, aha, megnyújtott. itt egy hajó, úgyhogy ide most már kiszállunk. Enyém a jobb oldali, Nine. ez. Tényleg az. Enyém ez. A bal. Igen, vagy én nem tudom. Répa, retek, magyarókkal a reggel ritka country go. Be kell jönnöm, Geci, meg fog fulladni. Vá. Jaj. Gyanús pörkölt. Na mondjad, mit kapok? Persze gyengeséget. Mi kapok még egyszer? Kivetted a cuccokat a másikból? Oké. Magasugrás. Puing! Puing! Gyere. Szálltam, jó. Ha. Várj, amúgy van térképem. Ja, jó. Várjál. Tapsra. Aha. Várjál, szállj ki. Neki. Adom neked, jó? Ha? Mert mennyi lement a vízbe, és menj utána. Akkor te Ah. menjünk érte. Ha. Ha. Messze van nagyon? Ajha. Úgy. Álljál meg. Állj meg! Menj egy kicsit, menjél balra. Balra, úgy. Úgy megy egyenesen. Éppet laggol a szerver. Igen, tudom. Welcome Atelos servers. Oha, várjál. Várjál csak. Hol viszel? Tehát, tessék, nincs semmi. De nincsen semmi. Azt hogy lehet? Ez nem az, Arnold. Mester. Ez nem a kincses. Köszönjük. Ezek hogy csak ide? Itt vannak haverok. Azért nem a havarok. Ott van szén, meg azurit is. Hagyd a havarokat Urrá. most. Én utálom. Mennyi? Kéne fel. Ezt a havarokkal nem akarsz találkozni a havarokkal. A pacsákányokat kidobom. Ott is. Bőrt is kidobom. Jó, megyünk Tollat is érte. kidobom. Megyünk érte, nyugodt vagyunk. Ezt is. Van kovács sablonom ilyen páncélzatra. Tengeri Ma. páncéldísz. Ne feled, hogy visszafelé kell mennünk. Iránykő, az kell. Iránytű. Iránykő. Mi a fasz az? Ott van! És ki a izét, ha akadsz. Mezem jön benne, mezem jön benne, nem megyek bele semmi, és megnézem. Hogyan, Diamond bro. Ne vegyél ki bele semmit! Hogy fulladjál meg! Fulladjál meg! Így jártam, fulladjál meg! Jaj, várj. Ne! Ne tegessé! Úgy megy a vizet! Úgy! Na most Hogyan, vagy minden, te geci, meghalsz. Most meghalsz, köcsög, most meghalsz. Hagyjál meg. Hupszi, ez vágásra megy. Most meghalsz. Ezért meghalsz. Hogy chill! Vissza videóhoz, vissza videóhoz, kutya! Oké, de már mi volt benne, geci, miért nem tudtam látni, köcsög. Ennyi, mennyi vas szíve. volt benne? 4. Az nem kell. Akkor kraftolj már vascsálkány, basszom a füled. Nem. Ugye, Még nem. add ide kraftolok. De mi? Hát basszom a füled. Na Tudom, igen, ezt is megtartjuk a ládát is. Nem tudom, igen, meg van a láda is, hiszem... Nem volt benne sok cucc, de rá Mesterkrafttal. meg lesz egy vascsálkányunk. Ja. Hát szólj csak el, itt aztán. Addig odadom, vagy add vissza Réci, kap meg a izét. Meg azt is adom, kap meg, ahogy hívják ott. Jó. Hogy most már game back. Ja. Vagy oda lesz adva, hogyha kell. Velessi arra. Jó. Ma. És egyenesen menjél. Köszi. Mert mi van erre amúgy? Semmi, csak még arra mentünk el egyenesen. Jó.
Na, itt is kiszállhatnánk, vagy nem? Itt a sivatagba? Aztán nem sivatag, Szent csak... kimondó vagyok. Nézd meg ezt akkor. Nem sivatag, de mindegy. Akkor ez a hely. Ops, sorry. Ez szavanna. Szavannák, fekete nők. Ó, Afrika. Azt képzeld, ugyanherre mennék vissza. Agyon is szúrnám magam. Volt ilyen, emlékszel? Ja, körbe mentünk. Ott egy hajó. Nem ugyanazt találtad. Nem, ez vízben van. Enyém a hátsó. Jó. 10. Tűnni csak hátsó vagy. Mit szívtál? Én vízlelt lélegzést. Szóval szopítottál Hát fel. a ládából van még egy. A főkő nem geci. Ne, ez az enyém, te geci. Tudom, melysz olyan benne. Arra a mester belőle a jackpot. Ah, bele van a sok vas. Hol vagyunk? Oh, ott ez a italka, amit kidobták, köszi. Vagy csak Ez. egy kis Ó, boost. arra szívba az évet. Mi? A mester szívba vízre nyomat. Gyere már vissza! Várjál. Szívbe gyorsan, siessél, ki elfolyik. Gyere velem gyorsan. Várjál. Várjál, főkő, mert nem fő. Megyek. Basztam egy izébe helyre. A creeper! tudom, hogy hol. Segíts! Jaj! Azt sem tudom, hogy hol vagy. Ott vagyok! Gyere le! Aha, látom. Kurva. Aha. Eci. Kell lennem. Ciga! Te fúj! Te köpű! Te román! Te fúj! Te sothadék! Robbancsot! Basz. Aha, jó. Robbancsot! Na és itt mi van amúgy itt most? Lőttem a Jó semmi. kuki. De te elvisz valami amúgy. Nem semmi. Itt erre. Merre mész? Itt van vas. Oh. Az gyere, baby. Várjál csak. Megottam. Azt véletlenül rakszom, de ez nem is kell. Add kurva anyádat, te geci láda. Azt talált, Ösi, azt talált. El fog halni, Brosi. 2 AP van. Ott akkor Mi? Hát, mester. Na, Mi a... Mi a pont? ott akkor ettem. Megettem az utolsó kajámat. Mondtak a pont, akkor csattant. Gyere, most tovább. Valami is alatt látni, nem látlak. Meg oda nem... Falu! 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 Aki fogadni. Falu! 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 Meg azt mondod, hogy falu. Falu! Kösz még egyszer mondtam. Nincs semmi. A sok kaja, meg kiszeded. Ott van a láda. Basgódem! Én tökös azt a rohadt ajtót, te akarsz te. Megtaláltad a falut? Megtaláltam. Jó. Adi. Majd videó kívül. Jerkord Sorrel Vegia Tap Bilintable Balthats AZ Elemek Kozat. Adod. A faszbaja van ennek. Adi. Na, mondjad. Kiköszönjük itt De talán. itt...
Azt akartam mondani, hogy zárjuk le. A gólemet öld meg. Arra rábaszkélt én is. Nem, akkor gyere, gyere. Köszönjük, állj meg. Köszönjük. Na. Köszönjük, hogy eltartottatok. És Szigi ott itt van fel a mester, sziasztok! Hello, hello.